Béla. Na, Alszol? nem. Beszélgessünk. Akkor alszom. Béla, te egy disznó vagy. Nem szeretlek. Már mi? 10 éve itt élsz mellettem, és nem szólsz hozzám egy szót se. Nem szeretsz, nagy dolog. Egyáltalán mit szeretsz? Minden szépet. Szeretem a virágot. Hát ott megint össze-vissza beszélsz. A szobapálma is itt él mellette 10 éve. Az se szól egy szót sem, mégsem mondod neki egy disznó. Jó, de az egy növény. Mázlista. El vagyok hanyagolva. Ezt várom én is tőled, hanyagoljál már. Itt van a szilveszter, és nem viszel sehova. Jogi, amit én elmulasztok, majd megcsinálja az ördög. A Franciskát elviszi a barátja télen a trópusokra, Béla. Miért nem viszel el engem egyszer Afrikába? Hát 2 éve voltunk Máté Szalkán. Az nem ugyanaz. Dehogy nem. A Franciskáik mennek szafárira. Én is akarok szafárira menni. Pont te. Miért? Nem tudsz elképzelni engem szafarin? Nem tudom, ki az a szafari. De ha rajta vagy, lelapul, az biztos. A szafari az egy egzotikus utazás állatokkal. Há, olyanon is voltunk. Mikor? Húsvétkor azzal az állatöcsét, de... Emlékszel, 3-asba elmentünk Szabolcsba az anyádékhoz. Mondjuk nem szafarinak hívtuk, hanem locsolkodásnak. Öcséd úgy berugott, hogy az orrával túrta ki a sárgarépát a kertbe. De, Béla, Ah. tudod, miért szeretnék én egyszer Afrikába eljutni? Miért? Azért, mert ott állítólag a férfiak megörülnek a teltebb nőkért. Az a szép, ha valaki sok. Elképzelek egy kis busmant, amint éppen elcsábít téged. Szerintem 2 napi hideg élelemmel indul útnak. És közben 6-szor eltéved. Kiállhatatlan egy alak vagy, tudod, még álmodozni se lehet mellette. A melletted viszont lehet, drágám. Béla, te rólam álmodozol. Igen. És mit, Béla? Azt, hogy nem vagy itthon. Rettenetes alak vagy. Te még annak se tudnál örülni, ha nyertünk volna 5 milliárdot. Bár igaz, a Kovács is azt mondta a Legyedikről, hogy a nagy nyeremény nagy szerencsétlenség. Aztán miért? Jönnek a zsarolók, a kéregetők. A Kovácsé mondta, hogy a múltkori nagy nyertes, amikor megmondta a feleségének, hogy nyertek 2 milliárdot, képzeld, megállt az asszony szíve. Még az is. Dupla öröm. Béla, te mit csinálnál 5 milliárddal? 1,5 milliárdban vennék lottószelvényt, és megint nyernék 5 milliárdot. A Sáfáriné a másodikról kutyamenhelyet csinálna. Kutyamenhely. Látod, ez nálunk már van. Hát nincs is kutyánk. Na de ahogy főzöl. Én az édesanyámtól tanultam főzni. Hát ez az. Kutyának való. Mindig azt várom, hogy leteszed a tányért a földre, és megsimogatsz. Esküszöm, a hideg ver ki. Hát ha lenne farkam, csóválnám. Ha lenne. Mi van? Semmi, Béla. Kutattam az emlékeimben. De nem találtam semmit. Figyelj már, te most a férfiasságomról beszélsz azzal a te száddal. Halottról vagy jót, vagy semmit. Mert te olyan nőies vagy, mi? Kijössz este a fürdőszobából pakolással a fejeden, a Krupszkaja meg a második Ramszesz keveréke.
ha már a férfiasságról van szó, itthon semmi férfi munkát nem csinálsz. Nem igaz. A múltkor is mondtam, hogy kiáll a szekrény lába, meg kellene szögelni. Mi vagyok, asztalos? Aztán, amikor elromlott az előszobában a villanykapcsoló... Mi vagyok, villanyszerelő? De hál' Isten a szomszéd, tudod, az a súlyemelő, ma reggel átjött, és megszögelte a szekrényt, és megjavította a kapcsolót. És mit kért érte? Hát, hogy vagy csináljak neki egy tortát, vagy feküdjek le vele. És te mit csináltál? Hát mi vagyok én, cukrász? Lefeküdtél vele? Csóró súlyemelő aznap ollomsúlyban indult. Ennyi az összes hozzáfűzni való. Béla, én megcsaltalak. Te olyan sok vagy, hogy jutsz mindenkinek. Megérdemelnéd, ha mindez igaz lenne. Béla, én sosem tudnálok téged megcsalni. Téged nekem teremtett az Isten. Hát gondolok is rá néha. Béla, ha nem viszel Szavarira, utazunk valahova közele. Gyere, kiviszlek a konyhába. Most komolyan, valami egyszerűbb helyre. Az nem is kerülne olyan sokba. Emlékszel, 2 éve milyen olcsó volt az a londoni út. Csak a pénz felét kellett befizetni az utazási irodának. Eszemére a második felét vittük volna, már meg is szűntek. Béla, egyszer élünk, utazzunk. Még találunk valami jó kis last minute utat. Jó. Béla, komolyan mondod? Tudsz valami jó kis last minute utat? Tudok. Irakba. Hotel Bin Laden. Hát erről még nem hallottam. Hát csodálkoznék is, ha hallottál volna. Neked egy híradóból csak a Détól Kriszta haja jön át. És az a Hotel Bin Laden hány csillagos? A sötétbe több ezer. Azt mondják, bomba jó. És erre együtt elmennénk? Részben, már ami a terészedet illeti. Én inkább itthon söröznék a tévé előtt. Béla, te megint hülyéskedsz. Na jó, februárban elviszlek a Velencei Karnevára. Béla, és jössz te is? Jövök. Béla, legszívesebben megölelnélek. A ne gusztustalan. És mivel megyünk? Repülővel? Távolsági busszon. Kicsit bundaszagú, de 6000-ből kijön. Karnevál, Istenem, és mit viszünk? Rántott csirkét meg állarcokat. Jaj, de jó, Béla, és te is örülsz? Örülök. Minek örülsz a legjobban? Állarcnak. 3 napig nem látom az iszonyatos képedet.